jöttünk. It was easy. Most of them were never gonna be worth forging in the first place. See, Jake? Here's someone who might actually be worth my time. Unlike you. You're gonna kill me. But I brought everything you asked for. Stealing things from your family farm doesn't prove your strength, boy. Though this wonderful sword you brought does put me in the mood to give you one last chance to prove your worth. What Ez olyan, mint egy erőpáncélban lenne, nem? And prove that you aren't completely useless. You said we'd be raiding outside the Commonwealth. These people aren't even a threat to us. Prove to me that you can kill. It's him or you. Picsába. God, what do I do? What do I do? Please let me go. What's it gonna be, Jake? Hé, add már vissza a párbeszédet, haver. Prove to me that you're worth more, Jake. Ó, Istenem. Itt vagyok. This man is nothing to you. Most mi van? Most nem adja be új bomerát töltöztem. Jake. Do it. Time's up. Várjál, nem értem. Add már be a párbeszédet, haver. Előbb ott beadta valahol. Bazd meg, ezt nem hiszem el. De és látj... Itt egy hely... végre. Walk away, Jake. You don't have Beadta. to do this. You're right. I don't want to do this. I don't want to join the Forged. I just want to go home. Last chance. Jó, visszaöltözünk, mielőtt két lövésből meghalok. Jake, if you don't kill the prisoner before I count to 3, well, it's over. 1. Help! 2. 3. Man. Várj, ezt lehet elbasztam. Igen, elbasztam. Istenem. Kicsit nehéz így megkülönböztetni, hogy ki kivel van, mindenki ilyen koszos izébe van ruhába. Na még egyszer. A rábeszélés miatt meg muszáj öltözködnem állandóan. Help! If he tries to leave, kill him. You must be pretty strong to make it here. It was easy. Most of them were never. See, Jake? But You're gonna kill me. Stealing things from you. Though this wonder. Kill that prisoner. you said. Prove to me. Right. Oh God. Átpörgetem. Walk away, Jake. You don't have to do this. Please let me go. You're right. I don't want to join the Forged. Na most próbáljuk meg megölni őket. I just want to go home. Last chance, Jake. Oké, őt kell fenn, meg őt. It's over. 1.
De baszod. De ez annyira fasz se. Mindegy. Hát sajnos ezt nem, vagyis hát nem sajnos, nem jöttük meg úgy, hogy igazából mindegy, küldetés az kész. Wait, I'm sorry. I messed up. I panicked. Always happy to help. I don't know what I was thinking trying to join them. Look, I should probably try to go home and make amends. I know I've got no right to ask, but I bet if you're there to explain. Ki akartam szabadítani, de hát nem lehet. Instant rádobják a molotov koktélt. He'll make it worth your while. He always tries to deal fair with people. I'll wait for you by the overpass near the farm. Oké, na, megmentettük a gyereket, ez volt igazából a küldi. Jó, kész. Melyik volt ez a küldetés? Ez, megvan. Rettentem, Word, igen. Meet Jake at the farm with the sword. Jó, elvileg kész vagyunk akkor, ugye? Aha, kész vagyunk. Megvan a kard is, meg kimentettük a gyereket is. Telepes az meg elégett sajnos, de hát most mit csináljak? Oké, futi. Ó, várjátok csak, ez a hely az ismerős. Nincs itt semmi loot. Na, végre volt nála 308-as, hurrá! Fúziós meg 4 darab. Komoly.
Oké, ez a küldetés kész. Here goes nothing. What the? Boy, I told you that if you ever Abraham, showed what's your going on? face here again, Is that my boy come home? Jake's back? De szigorú az öreg. Wait, God. Mama, please. I know I screwed up pretty big. I thought if I joined up, I could keep them from raiding our farm. I didn't. I don't want to hurt anybody. I don't care what you thought. I told you. Abraham, Francis Finch, that's enough. Mama, if... Shut up, Jake. If I hear anything out of either of you, Say you'll mama. both be peeling potatoes for the next year. I've watched you two go at it for years and tried to let you sort it out for yourselves. Abraham, your son is a grown man. De szigorúak If you vagytok. expect him to act like one, then you'd better stop treating him like a child. Jake, your father and I have been out there, and we know it can be dangerous. We just want to make sure you're prepared. There, it's over. And if I hear another word about it from either of you, so help me. She's right. I've been a fool. There's no way I can thank you enough. Here's the caps we agreed on. Plus a bit for helping. Oké, itt a kardod You is. should hang on to that sword. It'll put a smile on Granddad's Ja, hogy face megtartatom a as being able to kardot. help people. Igazából nem fogom használni, de jó. Ki ezt küldi? Ki ezt küldi? Prestonnal kell megint beszélni. Oké, akkor ez is megvan. Még ez a Vavrik tanyás van, lehet azt meg kell csinálni, és akkor egybe... Mert több talán már nincs, ez volt az utolsó. One of these days, we need to find you a good woman, Jake. Which idea? Who'd be interested? The women who come. Exactly like that. Then you need a farm girl. Be out there, you know, that Abernathy girl nice enough. And there's that girl at Warren. What's her name? Jane. Oké, nézzük csak. Ez azt hiszem az utolsó farm. Ezeket már be se csatlakoztatom, mert nem is építek ide semmit, mert elég sok a meló vele. Van lőszer. Oké. Weapons hot and ready to bring the pain, sir. Anyádat lövődöz plazmával, hülye vagy? Ez rakéta volt? Aha. Meg ő nem találtak el. Még azt hiányzik, lelőjenek itt a végén rakétával. És azon gondolkozok, hogy Fire Harborban lehet, hogy érdemesebb lenne inkább erőpáncélba menni. Csak az a baj, hogy ahhoz meg kéne.
Ja, de várjál. Fel van maxolva már ez is. Nagy ágyús. Akkor mégse, akkor semmi. Robot szakértő, van itt mindenféle baromság. Mesterlövész. Jó, igazság szerint ugye nekünk a kéne egyébként ez a ninja is, de a kritikus mérő is kéne, hát nem tudom milyen irányba menjünk. Egyelőre mindegy. Leadjuk Prestonnak ezt a küldét, utána kimegyünk a acéltestvériséghez, ott leadom az Ingramnak a holosszallagot. Az úgy jó lesz sorrendileg. Veszek gránátot, lehet, hogy megcsinálják az utolsó műhelyet. És úgy kéne visszamenni a Far Harborba. Ugye az kavart meg kicsit, hogy innen a rendes alapterületről adtak olyan küldetést, ami a Far Harborba szól, és nem Far Harboros küldetés. De hát mindegy. Oké, menjünk Prestonhoz. Good news. Finch Farm has joined us. Okay, good. That's what I like to hear. Something else has come up. You know how it goes. Our scouts have found a promising spot for a new settlement. Once you clear it out, set up a radio beacon to let settlers know about it. Before you know it, Egyébként we'll have a thriving jó, az a new Fallout, farm csak ezt instead of a waste. telephelyezést ezt eltúloztál benne, mert 40 telephelyet itt megcsinálgatni, hát ez kurva sok. Szerintem túltolták benne ezt az egy részt. Hát ez biztos nem fogom. Elég lett volna 5 telephely az egész játékra. Ennyi elég. De belerakni bazdmeg ilyen 30-at, vagy mennyi van benne, az nagyon sok. Nem szabadott volna ennyi telephelyet belerakniuk, mert az egész a játéknak a 80%-a az arról szól, hogy berendez, tudod. Jó, nem a 80%, mit tudom én, de a fele igen, és nagyon sok. Meg kell néznem, srácok, nincs mese azt, hogy mennyivel lesz gyengébb a fegyver. 162. Ja, 20-szal. Hogyha visszaállítom 45-ösre. Visszaállítom, srácok, 45-ösre a fegyvert, nincs mese. Nincs lőszerem. Lőszer nélkül meg szart nem érek. 45-ösből elvileg van. Nem ezen a telephelyen. Sőt, várjatok. Menet közben ki tudom cserélgetni ezeket a... Magamnál tartom a módosítót.
És akkor elvileg menet közben ki tudom cserélgetni majd ezeket a dolgokat. Tisztított víz 90. Veszek magammal még pluszba vizet is. Úgyse akarok már felszedni nagyon semmit. Csak küldetést akarok csinálni. 61 tisztított víz, na ennyi elég lesz, oké. Okay. És akkor most még azt csináljuk, hogy gyorsan elmegyek a... ide. Jó van. Lassítva akartam vizet inni, csak mondom, kipróbálom. A csapanimációja az megváltozott, viszont a karakter mozgása az nem. Micsoda feltörekvő streamer, neki mélybe teznek falót miatt, túl sok tartalom, hülye. Ja, nem azt mondom, hogy baj ez, csak ugye nyilván most már nem fog, mert ugye az a baj, hogyha úgy üzemelnek ezek a szarak, hogy be kell kötöd. Ha nem kötöd be, akkor farmolhatod napestig a alapanyagot, hogy tudjál csinálni rádiótornyot, meg ilyeneket a telephelyekre. De onnan 40 izét bekötni, meg felépíteni, azért az ember megcsömörlik álmomba. Arra mondtam, hogy azt nem fogom már nagyon csinálni. Ez nagyon sok. De hát ilyen az. Azok szintek? Nem, robotok. Vagy a karavánosok, fasza. Szia GGL, hello hello. Hosszú nyakú Larry gyárában nem. Dying Light 2 tolsz. Annak is majd valamikor lesz szerintem kiegészítője. Jövőre.
Melyikre gondolsz? Ja. Fidelity. Setting her down at the target location. Hol kell felmenni? Itt, ugye? Ez meg... nem, ide kell jönni, de jó, hogy nem mentem fel. Proctor, I came across a holotape with a full scan of the Institute's network. Thanks. You know, it's good to see you're still in one piece. I wasn't sure what the Interceptor would do to you. I wasn't worried. After all, I built the device myself. I have confidence in everything I build, too. That's because I'll only deal with technology that I understand. Speaking of technology I don't understand, I'll get this holotape to Proctor Quinlan. I'm dying to find out what's on it. Hopefully it'll reveal a weakness in their defenses. That would be the best case scenario. Before we jump to conclusions, let's see what Quinlan's scribes can get off of it. I'm sure the Institute has all of their data heavily encrypted, so Na it's végre. gonna take some time to crack. After that, we'll have to see what we've got. There's no telling what we might have grabbed off their mainframe. In the meantime, I've got a new assignment for you. So, I bet you're eager to get your hands dirty on our new project. How much has Maxton told you about it? Whatever it is, I'm sure it'll help us crush the Institute. It will, but we've got a lot of work ahead of us first. Come on, it's this way. Na, mit akar mutatni? I'm sure you've noticed. Király, még egy küldikész van. Maxon and Kells have been looking for something that'll tip the balance when we go toe-to-toe with the Institute. Now, the Pridwin might be a big beast, but she's not built for fighting. That's where our new project comes in. Oda néz. Oda néz. This storage bay full of parts is what's left of Liberty Prime. The Brotherhood used it in the Capital Wasteland as a weapon against the Enclave. It's the most advanced robot the Brotherhood has ever had at its disposal. Fortunately, Liberty Prime was destroyed in the line of duty. I've spent the better part of the last few years piecing him back together. And if you think that was easy, try rebuilding a Protectron. Itt van a nagy robot. In order to get Liberty Prime fully operational, we're going to need your help. No problem. I'm sure this only looks worse than it actually is. I wish I had your confidence, because this is not going to be easy. Now, the good news is that we've got most of Prime's parts fully assembled. The bad news is that it's going to take more than a few rivets and some spot welding to get them working again. The first problem is his CPU. It's fragile, and every time we try to feed power to it, it blows itself out. There's gotta be a way to solve that. I do all the maintenance on the Pridwin, so you'd think it'd be a snap. Igen. I hate to admit it. Bizony. Nem sokára megjelenik. Luckily, you were able to convince Dr. Madison Lee to return to the Brotherhood. She was on the original build team for Liberty Prime a little over a decade ago. I've already spoken to her, but she's reluctant to work on Prime for some reason. 6 nap, így van. You could get her down here to lend a hand with this. Ja, azt így majd akkor, amikor megjelenik, letoljuk. Nem tudom, milyen napra esik az a 10-e egyébként, de szerintem hétköznap lesz. Itt rakják össze a robotot. Péntek. Hát péntek délutánra berakom szerintem. Ilyen délután és esti streamnek. Acél.
Balagási próbám, lol. Az igen. Gépet szerel. Hát úgy gondolom ez ilyen titulus a izégre, a technikusokra, vagy nem tudom. Ez olyan, mint egy rendfokozat szerintem, vagy a franc tudja. Egyébként szerteágazó irányba lehet itt questeket csinálni, bődületes sok quest van. Egy vehetes utas, hello. Attention all personnel. This is to serve as a reminder. Scribe Naraya's mole rat subjects are not pets. They are crucial military resources. As such, they are not to be fed by any personnel save Scribe Naraya and her team. Any violation of this policy will result in severe discipline. Várjál, én videóim alatt, vagy hogy? 5 percenként hirdetéseket kikapcsolni. 3 elég YouTube videó plusz 3 Twitch megy. Ezt nem vágom. Doctor. Whatever it is, it'll have to wait. Whatever it is, it'll have to wait. Mi az, hogy várnia kell? De, basz. Hát ide küldtek be. Whatever it is, it'll have to wait. Ez, jó. Az enyémen. Na végre. You promised you'd help us. You're right, I did. But you neglected to mention that I'd be asked to work on Liberty Prime. I've been down this road with the Brotherhood before. Amúgy amit Magyarszki ír, adblocker talán segít. Because we care what happens to the Commonwealth. You know, if anyone else wearing a Brotherhood of Steel uniform said something like that, I'd laugh in their face. But coming from you, it sounds like you actually mean it. Tell Proctor Ingram to get her scribes ready. It's going to take a hell of a lot of work to get Liberty Prime back online, but we'll get it done. Ja, az a baj, ezt nem én állítom be nálam, se a Twitch-en, se a YouTube-on nincs amúgy reklám beállítva. Én abból nem is kapok egy fillért se. Úgyhogy az a oldalüzemeltetők. Szia, Cesz!
Elvileg srácok, nekem sincsen, én nem fizetek ilyeneket, és tudod, hogy van? 47-es utasa még itt, vagy a Windows-t, amikor nem tudom, eredeti Windows-od van? Mert nekem ugye eredeti Windows-on van, Windows 10, és ahhoz adnak adblocker programot. Van nekem benne adblocker, és az például nekem semmilyen reklámot nem enged be. Se a YouTube-on nem kapok reklámot, a Twitch-en szoktam néha-néha reklámot kapni. Proctor. Wow, things are off to a good start. Isn't that right, Doctor? I hope so. Prime suffered some significant damage to his Lol, már át is öltözött. Figyeld már. The good news is that the damage isn't irreversible, and I should be able to get the power flowing into his CPU core without overloading. If your people stay out of my way, that is. Charming, isn't she? Sorry about that, Ingram. Don't worry about it. We might be butting heads on a few issues, but I've dealt with worse. Besides, Dr. Lee's worth all the aggravation. We're working with one of Prime's original designers. I don't see it getting any better than that. In fact, since things are going so well, we're gonna have you start building his electromagnetic actuators. Sure, anything you need. That's what I love about you. You're ready to leap into action, and I bet you don't have the faintest idea what I'm talking about. The actuators are what allows Liberty Prime's arms and legs to move. Prime's new limbs are way too heavy for the simple hydraulic pistons he had in the past. We're gonna have to rip those out, construct a brand new system using electromagnets, and install them in his limbs. What we need you to do is build the actuators for us. Now that you know what the actuators are, you need to know how to make them. These are the plans and the materials list. Don't lose them. Now, before you get that look on your face, you'll be happy to know that we have plenty of the raw materials on that list right here at the airport. The only thing we need you to head out and find is a high-powered magnet. According to Proctor Quinlan, the best place to find one is in any of the ruined hospitals around the Commonwealth. We've already sent out a few teams to find the rest. Jó van, csináljuk most ezt a küldi sorozatot, akkor nem megyünk fel rá. Rengeteg még itt mindig a tennivaló. Pearl Harbor visszamegyünk akkor, amikor jobban felkészültem. Nem véletlen kiegészítő, az már erősebb hely. Oké, azt mondja, hogy elvileg vidéki átjáróidő is felküldtek, és ide kell feljönnöm. Jó. Remek. Remek. Hú, basszal, nem vettünk gránátot. Na mindegy, most már. Remélem, hogy most visszaalakítottam a puskát 45-ösre, 308-est jobban fogja dobni. 45-öst azt meg mondja, elmegyek, azt felszedjük. Oké, nézzük csak. Elvileg 99. F76. Csinálok itt egy mentést.
Oké, fel kell mennünk a kórházig. Itt van fent. Köszi, köszi. Ezt a küldetést megcsináljuk. Ezt utána meg kajaidő. Lassan most már. Ez a bajom, abba bonyolódtam bele szerintem, hogy annyi küldetés van, ezt mindent is egyszerre akarok csinálni, ez meg úgy nem működik. Így megyünk tovább szépen sorba lassan. Máshogy ez nem fog menni. Balról mutánsok, jobbról emberek. Ugye? Akarok költözni, lol. Van itt lőszer? Nincs. Aha, ott a kórház szembe. Vagy ez nem az? Nem az, még nem az. Nézd meg, mennyiben van itt egy lakás. Na, ott a kórházunk. Csanktompítva, legugolva, igazából elég hatékony lesz 45-össel is a fegyver szerintem. Nyilván mínusz 20-as a damage különbség, de még így is azt mondom, hogy jó. Viszont ebben a kórházban már korábban csináltunk valami küldét, úgy emlékszek, nem? Kórház? Az. Véges Csabai mentőállomás, de a kórház? Na, az a legjobb, amikor már csak be kell ide jönnöm, hallod? Ó, persze, hát voltunk itt, már csináltunk küldit. Látjátok, ez a legjobb, amikor így ennyi.
Kész. Mehetünk. De gondolom van egy-két quest, ami ugyanarra a helyszínre vezet. Csak más-más dolgok miatt. De gondolkozok, hogy gyorsabb. Igazából menet közben ezt itt meg tudjuk csinálni. Ez lesz az itt. Ja, mert ez is valami új táborhely lenne, mi? Ezeknek mi a kínja? Aha, onnan vagyok, persze. The Minutemen are always happy to help. What did you need? A pack of feral ghouls has holed up nearby. Feral ghoulok. Some of them have started wandering out lately. If more of them start wandering out this way, we may be overrun. We need someone to clear them out. Sima. I already cleared that place out. You did? That's a relief. It's been hard on everyone. Korábban megcsináltuk. Looking over our shoulder all the time. Fella, ennyi. you and the Minutemen have our gratitude and our support. Jó, ennyi. Kész ez is. Ezt is csak a Prestonnak le kell jelenteni, aztán annyi volt. Ez az. Kész van. Jó, elmenjünk ide, ez van a legközelebb, azt veszünk majd gránátot. Meg itt befejezik ezt a küldetést. Hát, az meg mit csinál ott? Van egy robot. Na, újból itt vagyunk a reptéren. Hogy kell megcsinálni ezt az elektromágneses bizbaszt? Várjatok. 23, hova kell azt berakni? A bentre?
Aha. Ilyet kell építem, de hova? Még csak ezen a területen belül tudok építeni. Oké. Taking on a death claw without background is a great way to get yourself killed. Excuse me, Proctor Ingram. That's all 4 actuators. Delivered and done. Nice work. Right on schedule. I've completed the restoration of Prime's basic functions, and he's ready to go. In fact, it's getting difficult to explain to the system why it can't move right now. Well, as soon as my scribes get those actuators in place, we'll have his arms and legs installed in no time. Which brings me to your next assignment. It won't be long before Prime can walk and talk, but he's missing one last important element. His nukes. Atombombák. His offensive systems aren't operating at peak capacity. Shouldn't be a problem. Just tell me where they are. I wish I could. Prime's bomb pack is fitted for Mark 28 nuclear bombs. The same type of bombs that were dropped from aircraft during the Great War. The Commonwealth was a major staging area for the military's air force, so we assumed we wouldn't have trouble finding them. But since we arrived, our scouting teams haven't located a single bomb. That's going to be a problem. Without a fully loaded nuke pack, Prime won't have the firepower to take on the Institute. She's right. Of course she's right. But before you give up hope, there's actually a silver lining. Proctor Quinlan has located some records regarding a military installation, which was used as a nuclear weapons storage. Hát papolnak ezek is a izéről, már hogy így a technológia, meg úgy a atombomba, meg bla bla bla, azt tessék. I'll head out there immediately. Good, because that's exactly what we're asking you to do. Scribe Halen's established a communications point on the frontier of the glowing sea. I suggest you head out there first and establish a signal protocol with her so that the nukes can be airlifted out once you've located them. Hopefully, by the time you've returned, we'll be ready to wake Prime up and you can say hello. Good luck. Oké. A Helen írnok az meg izébe volt elvileg. Hol is? Itt volt fent valahol. Bonyolódik a szitu. Itt van-e? Ide jött át a Helen írnok, lol. Echo útvonalpont, ez egy új hely, itt még nem voltunk. Oké, srácok, szerintem kaja, és akkor majd innen fogjuk